Na szevasz Bélám, jó reggelt! Hello, előtszerajongók! Milyen nap van ma? Ma karácsony napja 24-e, és itt vagyunk fent a magasban. Azt gondoltuk Balázsral, hogy ezt az egész karácsonyi ünneplést egy ride-dal indítjuk, egy ilyen snow ride-dal. Ha körbenéztek, nézzetek csak körül. Ez... Azt a mindenit. Hoppácska. Hoppácska, ez maga a csoda. Tehát ide feljönni ilyenkor, karácsonykor bringával, egész egyszerűen egy olyan érzés, mint hogyha így kilépsz önmagadból, és egy ilyen új valóságba lépsz bele. Ez tulajdonképpen a karácsonynak a lényege, hogy új valóságba lépünk bele, ami a szeretetről, az önmegismerésről és tulajdonképpen a befelé fordulásról szól egy kicsit. A bringázás, még akkor is, hogy többen csináljátok, tulajdonképpen egy ilyen önismereti gyakorlat, főleg ilyen csodálatos, szép tájon. Úgyhogy ne adjátok ki ezt a lehetőséget, induljatok útnak még ma! Ez gyönyörű volt, köszönjük! Hajrá, Lütce! Elüccések! Oda süssetek, mi van itt? Előtszerajongók, gyertek föl ti is a Normafára. Karácsonykor még sosem volt ilyen szép, mint most. Ünnepeljünk együtt! Halleluja!